Szia! Az ultrahang az nem káros, ugye a babákat is ezzel lehet vizsgálni, nőgyógyászatilag szöveteket lehet ezzel nézni, lágy szöveteket, de mi a fogászatban nem erre használjuk az ultrahangot, hanem egy rezgést indukálunk, aminek ugye a sebességét jelöljük így, hogy ultrahangnak a frekvenciájának a tartományában mozog. Ezzel ugyan lehet sérteni, attól függ, hogy milyen eszközt rakunk az ultrahang végére. Hogyha egy fogkőlevevő eszközt rakunk, és te otthonra veszel egy IBS depurátort fogkőlevételre, azzal igenis nagy károkat tudsz csinálni, attól óvaintek mindenkit. De ha a fogkeféld ultrahangos, ezek elég ritkák, általában szónikusak szoktak lenni, akkor a végén egy nagyon puha sörtélyű fogkefe található, és ez a fogkefe nem fog kárt okozni a fogadba. Tehát nyugodtan használhatod az ultrahangos fogkefét, jobban tisztít, mint a kézi, mert olyan mikromozgásokkal még alaposabban tud tisztítani, amit a kezeddel nem tudsz megcsinálni. Úgyhogy nyugodtan, hajrá!